Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban a nemrég újonnan új karaktert, Rosét fogjuk megnézni, aki Transform Unit, és át tud alakulni ugye Roséba. Ő a Legends Festival partainak az egyik karaktere, és annyit kell róla tudni, hogy defense type, ugye? Szóval leginkább tankolásra kell építeni. Én ilyen equipmenteket adtam rá. Megkapta a kis saját equipmentjét és egy Z kártyát, ami főleg Blast Defense és kis attakokat ugye ráraktam. Na de mindenki tudja ugye, hogy miről van szó, remélem, és most beugrunk PvP-kbe, és megnézzük, hogy szuperál az új karakter. Ezt egyébként már elsőre elmondhatom, hogyha mind a 3 vagy 4 meccsem lose-zal fog kezdődni, akkor az azért van, mert season eleje van, és nagyon erős karakterek ellen fogunk indulni, akik főleg godly rankot farmolnak, vagy pedig nemrég kezdték el az emberek a játékot, és alig vannak gold szinten. Az persze nem jelenti, hogy ha gold szinten van valaki, akkor nem jó, mert volt olyan, hogy egy bronzos elvert. Ez a perfektben is jól kezdődik. Ja, a defense-ation nem olyan rossz még színelőny, de... Viszont az a végítem, ha megfigyelni ezeket az életeket. Most meg kell nyernem. Hát ezt elrontottam. Jó, elvettem a keydet. Ne! Elrontottam. Ilyen béna vagyok. És most meghaltunk. Igen. Rosé főleg amúgy Future Trunks szagában érzi jól magát. A probléma az, hogy szinte csak Blast kártyáim vannak. Meg ez is probléma. Tankolás nem rossz, csak ne. De itt a probléma az, hogy csak Blastem van, és igen. Hát akkor vége. Igen, ez a baj, hogy túl sok a godly player, és platinum rangban nem ilyen ellenfeleket kéne kapjak. Nem ilyen 1000 good game-eseket. Ezeket a buffokat, amiket adtam rá, főleg ezek is defense-re alapulnak, szóval ha a tiétek nem fog ennyire tankolni, akkor engem hibáztam. Ez már egy fokkal könnyebb lesz, remélhetőleg. Bár az Ultra Majin Vegeta még mindig... ki van vele a tököm.
De remélem, hogy gyorsan meg tudjuk ölni, mert hosszú távon nagyon idegesítő. Kéne egy ultra Son Goku. Hosszá egy percet nem is tőlem, hirtelen, ilyen gyorsan. Ne! Csak meg óra! Ez a szar nem switchelt ki Vegitóra, mert ellenfelünk nagyon laggos. Szeret lenni. I'm coming! You're not getting away! Limiting knuckle! Out of the way! Come on! It's a biggie! Come on! And this is Vegito Blue! Úristen, de laggolunk. Ne! Vette a Dragon Balljaimat! Most nagyon jó. Szépen. Nagyon jó. Legjobb kapcsolat. Nem igazán értem, hogy miért van ennyire főleg így jó. Kapják most egy Griffenra Who has to do this? Everyone, lend me your power! Let's try this. Annyira utálom ilyenkor a left. Jó, azt mondja. Össze, hogy lehet tankolni. Remélhetőleg utódítva napra adja barátunk. De. Hallod, barátom? Most már elég lesz. De... Nem! De... Nem jó! Nem lesz innen. Kapsz egy ilyet. Tényleg, hogy van egy brinkem, vagy ez? Jó van, köszönöm, nyugodtan. Viszont azért, szerencsére... De neki van endurance-ja. Ami most már nincs. Úgyhogy... Jó, Majin Vegeta kikerült a klubból. Ven is vissza. Ezt majd kiszűcselek. Elef. What's wrong? Is that all you can?
Igen. Majin Vegeta nagyon idegesítő tud lenni. Nem, kicsit sem idegesít. Most már remélhetőleg egyet vinelünk Elefet, mert most már nagyon felkúr, hogy csak Ultra Majin Vegetákkal találkozok. Kellett nekem megszólalni. De legalább 2 karakterét ütöm színelőnybe. Egyébként azért raktam Blacket Leader slotba, mert így az összes defense abilities megkapja. Legalábbis biztos. You'll never amount to it. Oké, perfektvel is. Gyorsan elhasználom. Még mielőtt bármit is tudnál kezdeni ezzel a unique gauge-el. Jól halott, ven is vissza. Megszöppelt, és olyan később reagáltam, de még így is jó. Na, mutasd meg nekünk ezt az átalakulást, Rozé. Végre először átalakulhatok, azt hiszem. De ki tudja. Persze, nem kapok kártyát. Mi van már? Van is egy rushod? Hoppá! Ezt a mélyedélyt így gyorsan el kéne kérnem, mert... Igen. Jó ég! Ez nem sikerült. Na, beadjuk az Elefet? Beadjuk! No! This is goodbye. You don't know your place. És ott is van. Na de, végső soron mit mondhatnék el Blackről? Egy nagyon jó karakter lett, annyiban különbözik az összes defense karakternél, hogy nála egyáltalán nem látszik meg, hogy főleg defense type lenne. Lehetett volna blue, lehetett volna strike vagy rage type, tehát egyáltalán nem látszik meg rajta, hogy defense type lenne. Viszont, ha azon gondolkodsz, hogy nyitsz rá, erre a válaszom sajnos az, hogy nem. Hogy miért is? Mert hamarosan jön ugye a Part 2, utána a Part 3, ugye Legends Fesztiválba, és ha ezen a banneren gondolkodsz, akkor Vegito sokkal jobb, mert rengeteg képessége van, amivel megsemlegesíti azt, hogy például egy SSI 4-es Gogetának a gauge bármit is tudjon csinálni. De inkább várd meg a Part 3-at és nyis a Ultra
karakterre, mert általában part 3-ban mindig ultra karakter jön. Na de ez lett volna az első videóm, ha szeretnél még ilyet, akkor lájkolj és iratkozz fel. Sziasztok!